A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Na, hello! Így kezdődött a műsor, de én azt mondanám, hogy sziasztok! Itt vagyunk. Újra itt vagyunk a Lap Timinggal, és a mai két autó összefüggése az, hogy mind a kettő fehér, és mind a kettőn slick van. Semmilyen más közöset nem tudtam. Mind a kettő épített. Hátulhajt. Mind a kettő épített, igen. Van nálunk egy Lada 2107, ami szlalomra épült, és a Magyar Szlalombajnokság tagja, és van velünk egy olyan E30, ami szintén egy épített autó, és ami gyakorlatilag a tulajdonosa szerint arra van megépítve, hogy ő majd ezen akar megtanulni vezetni. Nem tudott tenni a gyengébb és egyszerűbb választást magának. Ő úgy gondolta, hogy rögtön egy ilyen VRC szintű technikával szeretne kezdeni, de mi a Zsigulival nyomulunk először. János, arról, ha jól tudom, te tudsz többet. Igen. Hát ugye ez egy 2107, 1.6-os, tehát és azt mondta a srác, hogy nem túl erős. Tehát ez a 128 lóerő az nem túl erős manapság már. Én még emlékszem arra a korszakra, amikor azért 128 lóerőnek örültek Ladába. De ez már vagy nem. Bármibe. Ami Csabinak különlegesen izgalmas lesz, hogy ez olyan tolós váltó van, hogy itt az egyes. Tudod, ez a klasszik. Kívül egyes. Kívül egyes. Ott az egy, lenyomos ki, és utána itt a kettő. Utána itt a kettő az egyes helyén. Mert ugye az egyes az egyszer használják nagyjából, és utána 2-3 között, hogy gyorsabb az út. És ugye hosszú egyeses, tehát egyeses. A rajt se lesz egyszerű vele a meleg slickkel, tehát az is ilyen kicsit csúsztatni és a többi. Tehát ez igazi VFTS pilótává válsz majd, mert azon a régi VFTS-ek így voltak, hogy hosszú egyes, meg az itt volt kint. Igen. Úgyhogy ugye alapvetően meg szlalomra épült, most úgy van beállítva, hogy egy picit a hátulját rakja, de nem ilyen keresztbe menősnek, hanem ez tényleg ugye, mivel szlalombajnokságban nem lehet, hogy úszkálsz, ezért szerintem azért érdekes lesz, mert kanyarsebességre egy látványra elég sokat tud. Meg hát ez nagyon hazai pálya neki, mert a szlalombajnokságnak elég sok futama itt zajlik, úgyhogy nagyon képbe vagyunk. Gyerekek, ez lesz a 11. Lada, amivel már mentünk, hogy az se kevés, ebből értékelhető mondjuk 5 darab van, és van azért 48-as idő is a Ladák között, tehát van miért harcolni. De az egy VFT-s, nem? Az a Vizeli-féle VFT-s. Igen. Mondjuk ez annál sokkal keményebb autó, pont amit a Karcsi kocsijába hiányoltunk, szerintem az ebben benne van. Plusz ugye ez teliszik, van és benne kormányszervó is. erővel gyengébb körülbelül. Igen, tudom, kormányszervó is van, tehát amiatt is könnyebb szerintem. Na. Úgyhogy érdekes lesz. Csoda változások. Igen. Gyerekek, úgyis melegítgetni kell, úgyhogy ne húzzuk az adásidőt. Nézzük, úgyis arra kíváncsiak, hogy mentek, nem arra, hogy pofázunk, úgyhogy... Lada pilóta, kívül egyes. És akkor hogy van? Tehát az 5. helyén van az egyes. Az 5. helyén van az egyes, és az egyes helyén van a 2. Igen, és a 3. Az le, ugyanúgy. Onnantól csak egy vagy elcsúszik. Ja, jó, és akkor a 4-es, a 3-as. Igen, de az nem fog kelleni. Tehát szerintem 2-3 fog kelleni valószínűleg. 2, 3, 4. Ugye igen, rövid az áttétel. Ja, mert rövid. Valószínűleg a hátsó egyenesbe kell a 4, meg itt is azt mondta a srác, érdemes a sikán előtt felhúzni a 4-et. Akkor nyugodtabban megy át. Jó. Hajrá! Na, ez jó volt. Ez jó? Jól sikerült szerintem. Szerintem ez jó volt. A lényeg, hogy nem szakadt szét, mert már meleg minden rajta, akkor... Aha. Inkább 3. Jó. Az 2. A 2, ami ugye az egy helyén van. Igen. Ez itt 3. Végre megint egy olyan autó, amikor hallgathatjuk majd a hangját és nem a mi dumánkat. Igen, és a hátsó egyenesről is hallani, hogy mikor vált meg. Igen. Minden. Meg marha bátran meri betenni ebbe a balosba.
Jó. Időmérés első kör 48,549 ezer. Hoppá. Alávágott a VRT-esnek. 549. Igen. Teljes idő 1 perc 31,856 ezred. Az igen. Meg RS3-asoknak, meg P100-nak 2 km. Úristen. Figyelj, ez azért komoly. Ez nagyon. Egy körön még meg is veri a Polestart. VRX STI Impreza mögött van. Az autó a mi megánunknak aláver. 5 literes Mustangnak, Golfernek. Síha! Szerintem ne is hagyj hűlni. Komoly. Hát Jánosom, amíg Csabi melegít, addig hadd dicsérjelek meg, mert egy 2 tizeddel mindjárt megverted a Vizelinek a VRT-esét. De az a kocsi sokkal jobban áll, vagy legalábbis ide. És hát ilyen abszolút időkben meg ilyen Polestar Volvo, meg a mi laptimingos megánunk, meg Ford Mustang 5 liter GT, meg ilyenek, amiket elkap. Alapvetően ugye ezt ki kéne ismerni, meg a végén ugye már azt hittem, hogy elég meleg a hátulja. De még mindig nem. És már itt előttetek pont a második körben még elúsztam egy kicsit. Hát igen. De nagyon jól irányítható, nekem nagyon tetszik, hogy gázra tényleg egy minimálisan megy a feneke, és akkor így végig tudott tartani. Egyszer a második körben valamiért így beletorpant, tehát ott azért volt rossz. Aha. Pont váltás előtt így letorpant a kocsi. Aha. De iszonyat jó. Tehát nekem így nagyon merev, nagyon jó a hajtása. És bár azt hinnék az emberek, hogy a Ladában nem tud jó futómű lenni, ezt olyan könnyű irányítani, tehát ebben még bőven van. Hát tehát, meg főleg, hogy szervóval, tehát gondolom azzal nem az, hogy szervó, hogy könnyű, olyan szempontból, hogy azt csinálja, amit gondolnál, tehát nem mint egy ilyen öreg kocsi, hanem így nagyon kezes. Tehát, hogy... Nagyon fél, 48 fél azért az egy nagyon szép idő. Hát csak szerintem 47 eleje ez a kocsi. Igen? Kemény. És ugye a rajtolni se tudsz vele jól igazából. Nyilván. Tehát az is még plusz, tehát igazából 46-os idő maga a kocsi szerintem. Olyan, mintha csíkon húznák ezt is elképesztő. Szóval az a jó, hogy állsz a gázon és fordul utána a hátulja. Itt röhög ez a... Hát, hogy jött a háttérben jármű. Ja. Ja? És csík. És csík húzza a csíket. Az mindig jót jelent, az a trailer. Nagyon szépen megy. Na, ő neki jobban sikerült a 4-est. Igen, a váltásokkal láttam, hogy szenvedtél. Csak sokszor. a 4-essel. Igen? Aha. Az 1-2-3 meg volt, a 4-esen nekem olyan rossz érzés volt oda rakni. Ja. De nem tudom miért, tehát hogy amúgy beveszi, csak olyan bizonytalan voltam, és ugye szétküldeni meg nem akarom a motort. De nekem ott torpant meg. Igen. Én Én azt gondolom, hogy Csabi bár nem fanja a ladáknak, de most eléggé Mondom, jó szerintem ez kezel. tetszeni fog neki. Én is azt gondolom, hogy ezzel most egyet tud érteni. Gyönyörűen beereszti a kanyarokba, ahogy kell. Mondtam neki, hogy mindig mondjam meg utána a gázt. Szerintem most már jó meleg. Időmérés első kör 48,811. 3 tizeddel lassabb, mint te. 48,811-es. A teljes idő 1 perc, 31,485 ezer. Viszont a második körem már annyival jobb, hogy azt már ő nyeri a két kört. Nagyon szép. No, szerintem szokni kell ezt az autót. Igen. Elhinni, hogy az ennyire tud menni. Igen. Elfújhatjuk? Ott van lent, egész lent. Puff!
Még köszönt, hogy ő itt van. Puh. Megoszlottak az eredmények, a hangodat egy kicsit lecsippantottad, de majd visszaillesztjük. Az első körön kaptál 3 tizedet, viszont a 2 kör már a tied, tehát annyira megverted Janit a másodikon, hogy a 2 körös eredmény is a tied, nem csak a második kör. Mert láthatóan a sebességváltással is jobban kibékültél, mint Jánosunk, főleg a 3-ból 4-be. És azt láttuk, hogy olyan élvezkedve mész, pedig tudjuk, hogy nem vagy Lada fan, de most nem ez látszott. Nem, megmondom őszintén, eddig ez a legjobb Lada, amit itt vezettem. Nekem a futómű beállítása nagyon tetszett, hogy egy finoman sodródik a hátulja, és a második körre már kezdtem úgy élvezni, és próbálni ezt használni. Itt tök jól fordul az autó, hiába nincs ereje, vagy szóval limitált. Tehát ahhoz képest azért nem egy olyan nagyon erős, de viszont lendülettel gyönyörűen be lehet fordulni, és a másik körre már jobban megszoktam, meg ugye a váltóval is úgy összhangba kerültem, tök jól lehet gázfröccsöt adni, tehát a pedálok elosztása is tök jó, nincs túl mélyen a fék, ami általában probléma, vagy nagyon magasan. Úgyhogy nekem eddig ez a legjobb Lada, amit itt vezettünk, akárki akármilyen űrhajót hozott. Nekem ez kifejezetten tetszett, így ebben a kategóriában. Főleg azért is, mert hát ez a legjobb Lada, mert ugye 2 tizeddel jobb, mint a Vizelié, úgyhogy nem csak neked jobb, hanem úgy effektív. Igen, 185 lovas volt a kart. 180. Ez valószínűleg azért könnyebb egy picivel szerintem. Meg hát azért a futómű az nagyon idevaló. Igen, tehát ez azért kemény. Ez azért tényleg kemény. Biztos, hogy ez rallira nem alkalmas, de hát nem is arra van. Nem. Na, akkor ugorjunk egy pár száz lóerővel arrébb, aztán nézzük azzal, mit kezdtek. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. Csabi, fehér tárgy, mondjuk azt, hogy E30-nak tűnik. Nem, ez E30. E30, jó. E30, csak M3-asnak tűnik, Ja, de nem M3-asnak, M3. de nem ezt kérte a tulaj, hogy szögezzük le, nem M3 replika, meg semmi ilyesmi, csak ez egy E30, úgy. Igen, mondtam a műsor elején, hogy játszós autó, és magának készíti, hogy ő majd tanuljon vele vezetni. Miből készült? Tehát? Igazándiból mindenféle jó dolog van hozzá. Egy 2 literből 2.3-asra felfúrt 6 hengeres motor van, biztos egy turbóval megtáplálva. Kétféle program van benne, azt mondta a srác, kb. 450 lóerő, és a nyomatékát nem tudom, de az is elég impozáns. D2-es drift futómű van benne, és cserébe ugyancsak driftre való sper van benne, tehát elég agresszív sper, úgyhogy majd meglátjuk, hogy egyenesen tud-e menni az autó. Evo 8 fékek, Evo 8 fék, slick gumi, minden, tehát ugye polikarbonátok az üvegek, tehát semmihez nem tudjuk hasonlítani. Ígéretes, 6 fokozatú. Volt drift autó hozzá. Volt. 6 fokozatú váltó, viszont nagyon rövid a végáttétel. Hiszem 4.27-es. Tehát 3-asba kell indulni. Hát, majd kiderül. Igen. Jó. Úgyhogy, de melegíteni kell, mert ugye ez pályaszlik, tehát nagyon-nagyon kemény, és az nincs is melegítve. Akkor urak, nézzük meg, hogy ki az, aki először sokat melegít, aztán ki az, aki már másodszor melegít. Melegíthet. Jó, tényleg rövid. Nagyon rövid tényleg. Akkor 3, 4, 5. Egyébként is, ha azt akarod, mondom, hogy ne törjön ki állandóan, akkor nem szabad alacsony fordulattal, vagy az alacsony fokozatban menni. Lehet tudni, hogy hol van a pályán.
107, hogy ennyire el kell vennie, tehát maga a tempó még így is összeveszett. Nyugodtan öltözhetsz majd, hogy mindjárt tudjál melegíteni te is, ezt majd ott megbeszéltek a tapasztalatot. Kíváncsi vagyok. Időmérés első kör 47,656 ezred. 47,656-os. A teljes idő 1 perc 29,857 ezred. 1 perc 29-es 857-es. M3 E92 BFR elé, meg M6 mögé. Megver GTR 33-at, a RCF Truck Edition. Versenyautók között pedig .656, ami azt jelenti, hogy 1 másodperccel gyorsabb, mint a Lada. Azt láttam, hogy ahogy hozzá gondolsz a gázhoz, akkor azonnal elúszik. Igen. De cserébe azt is láttam, hogy egész élvezetesen mentél vele, vagy legalábbis kívülről úgy tűnt. Nincs opció, tehát íven nem tudsz menni, vagy csúszol vele, vagy nem mész sehova. Tehát, hogy nagyon, nagyon érdekes, ez inkább egy ilyen háború az autóval, hogy mész, legalábbis íven autózásra nem jön ebbe a formába, és a motor is olyan, hogy ha hozzálépsz a gázhoz, semmi nem történik, majd ha fellépül a turbónyomás, akkor meg hirtelen. Akkor iszonyat nagyot rúg rajta, egyből elforog a hátulja, tehát adagolhatóság az felejtős. Onnan szépen csúsztathatod, viszont ha egy picit is beleöblítesz, vagy elveszed a gázt, akkor elmegy a turbónyomás, és utána, amikor visszalépsz, nincs egyből ott. Nincs egyből ott, tehát akkor meg egy picit megint várni kell, akkor meg megint elcsúszik, szóval, hogy nagyon nem könnyű vele menni szerintem. A váltó jó, a fék is nekem kétszer felpuhult, pedig azért a nagyokat nem fékezünk itt, de így is, eleinte jó volt, aztán felpuhult, tehát ez még kell építgetni. egy kiforrás alatt álló autó, mondjuk úgy, tehát hogy nem rossz, de még kell hozzá. Néha elmegy a kijelző teljesen, aztán visszajön, meg csinál egy-két ilyen furcsa dolgot, úgyhogy még azért kell hozzá idő. De eszeveszed, hogy az autómban soha nem volt turbomotor, az lefújó szelep és turbó, tehát hogy... Igen. Egyébként bitangerős. Tehát mikor megjön a turbonyomás, úgy forog le. Igen. Nagyon. Meg marha rövidek a fokozatok tényleg. Ez a másik, hogy... 1, 2... Igen. Most elindult? Csak a 2-es már nem volt meg. Most talált valamit. Most egy 3-ast is talált. És most neki elcsúszkálni. Most aztán pláne figyeljetek, én ki is oldom magamat, mert innentől már csak driftálni fog. Hello! Menekülök! Csinált ilyet a Sorerrel is, mint tudjuk. Mondom én. Ez hülye. János, ésszel kérlek szépen. Ez jó nézett ki. Csak azért jöttem hátrébb egy kicsit, mert olyan marha még jobb. Az nem néz ki jól, az a balos. Igen. Oda nagyon-nagyon bátran megy be.
Nesze neked, na! Látod, ezért jöttem én félre. Na, megyek, takarítok. Visszajöttem a takarásból. Minek? 57,596 ezred. Remek. 57,596-os. Teljes idő 1 perc 47,107 ezred. 1 perc 47,107-es. Köszönjük. A legnagyobb élmény, hogy körbeért. Igen, mindjárt megkérdez. 107 vagy 8, hogy mondtad? Mi a 10 pontosan? Na mindegy. Ja, tehát az autó épülőfélben van, szerintem el kéne dönteni, hogy pálya vagy drift, Melyik az mert irány, hogy a kettő igen. az Igen, teljesen igen, ellentmond igen. egymásnak. Driftre úgy tűnik, hogy alkalmas. Arra jobb egyelőre, mint pályára. És szinte biztos vagyok, hogy ő büszke lesz magára. Hát de még jó volt. Jó, egyébként jó. Nézzük a fűcsomót a felni és a gumi között. Valaki jöjjön egy közelivel? János dolgozott. Nagyon büszkék vagyunk rád, és mindenkinek nagyon tetszett. Nem így terveztem. Nem. A rajtnál lett egy kis szituáció, és utána elengedted ezt a hetet. Igen, hát mondom, akkor menjünk így. És mi volt? Nem második nem volt, vagy harmadik? Vagy mit nem Második. És utána húzgáltam befele, azt utána 4-nek tűnt, aztán megint második, megint nem vettem, és akkor nagyon lelassítottam, akkor egyszer meg lett. Aha. És onnantól élvezetesen körzőztél? Nem, mert ilyen kicsit kiszámíthatatlan a kocsi. Csabi szólt, hogy néha beesik a fékporán, az volt ott. Ja, igen? Tehát már sok lett befel a sikánba, akkor ugye elúszott ide-oda, de még ott is a másodiknál azt hittem, hogy na mindegy, így meg lesz, csak akkor az körződés lett. De aztán ott meg ugye kicsúsztam nagyon bal oldalra a korosra, ugyan nagyon nagy volt a szög, és akkor már mondom, hogy Eldobja. picit úgy készültem, hogy kicsit kimegyek jobb oldalával. Csak annyira vizes a fű, hogy így rámentem jobbra, és még egy picit tovább csúsztam. Hát igazániból, hogy 10 másodpercet kaptál, de nem mértük. Ja. Jó volt, jó nézett ki. Jó volt, ez jól nézett ki. Hát azért még ezen lehet még. Csabi is azt mondta, hogy még faragni kell. Mondom, ez nagyon meglepett. Szólt Csabi, hogy be fog esni, vagy beheshet a fék, és ott a második körben a sikánnál ráléptem, és semmi. És akkor ebből mi lesz? Ezek voltunk mára, megint komolyan vettük a munkát. Kövessetek bennünket Instán, YouTube-on és Facebookon, jövő héten találkozunk. Sziasztok! Jánosom, egy olyan Lada, amit mindannyian nagyon szerettünk, mert nagyon menő volt, és ráadásul hát eredmény szempontjából is jót autózott, és ugye Csabi is elmondta, hogy számára ez volt az eddigi legkedvesebb Lada, mert jobban tetszett neki nyilván a kőkemény szlalom futómű, mint eddig a rallis futóművek. Mit látsz az értékekből? A váltási idők hosszúak, én azt látom. Egyrészt itt a váltás itt olyan furcsa, valószínűleg nem talált azt a fokozatot. Kicsit olyan furcsa fűrészdiagramos a sebesség, és ez nem tudom miért, és így itt is, ahol nekem az egyenesben nagyon furcsa. Ez a rágyorsítás, itt lehet, hogy megúszott neki, vagy igen. Tudom, ez így nagyon igen, érdekes. meg ott is a váltási idő. Itt is egy brutálisan hosszú váltás. És mi lett a max sebességünk? De az 104-et ment. Azért az nem rossz. Lada. Egy Lada 128 lóerővel. Igen. Igen, nem fékezi annyira túl. Egyébként szerintem ez a sebesség a sikánba átmenetre, ez egy nagyon jó sebesség. De látod itt is, utána kifele végig ilyen fűrészdiagramma. Igen. Furcsa. Ha. Kár, hogy az én köröm nincs meg. Itt egész jól meg sikerült tartani a tempót, viszont a két kanyar között. Milyen gyorsulási értékeink vannak? Hát azért csodákat ne vágy, mondjuk a váltás előtt nézzünk egyet, hogy 0,2. Ugye a váltás, itt látszik, hogy tehát ott még lassul is a kocsi. negatívba. Igen. És utána is mondjuk egy 0,2, 18, 19. És azzal, hogy ugye semi-slick abroncsunk van, sőt, majdnem versenyabroncs, milyen oldalgyorsulásokat tudunk elérni? Nincs nagyon kiemelkedő, az 1,32 azért az nem az rossz. Nem rossz. Az nem tehát, rossz. hogy szerintem minden két oldalra volt kb. Annyi. Itt is mindjárt megnézem, 1,25.
azért az nem rossz. Igen. Hogy tudja elkezdeni a második kört? Hát itt is pont a célnál volt egy váltás, azért ilyen hülyén kezdődik a kör. Igen. Itt ez nagyon furcsa. És utána viszont milyen szépen gyorsul végig. Tehát, hogy látszik, hogy valószínűleg a jó gumi miatt még a sikán után is és nézd meg azt a sebességet, 114,6. Tehát gyakorlatilag ugyanannyit ment a fehér aszfalton, mint az énes végén. Igen, tehát nem, ott csak 104 volt, nem? 104 volt, igazad van? 10-zel többel. 10-zel többel. És láthatóan, hogy annyira bízott a tapadásban, hogy nem is libbentette el, hogy itt már ez egy nagyon jó kis körbe. És egyébként itt is, ahogy belassul, ez sokkal egyenletesebb, mint más autóval szoktuk. Igen. Tehát, hogy végig sokkal pályautósabban viselkedett az autó. És itt végig, ahogy elkezdi, nézd meg azt a hosszú balkanyarodást, ilyen 1.11-20, tehát hogy nagyon jól bevitte a tempót is, 1.26. Aztán megint a váltás, igen, és megint a váltási idő majd hosszú. A kigyorsítás az megint határeset. Igen, és akkor itt van egy valami hosszú váltás. Érdekes, hogy ezek szerint ez nem annyira. Itt, ha megnézzük, 0.21 volt a max gyorsulás, a hossz irányba. A harmadik és a negyedik Figyelj, között... már 107 majdnem a tempó. Emlékszem is, hogy mondtátok, hogy a 3-as és a 4-es között, ugye miután külső egyeses váltó volt benne, azért volt hosszú a 3-4 közti váltás, mert ugye akkor kellett sort váltani, vagy síkot váltani, igen. Hát, igen. Minden esetre azért ez egy nagyon élvezetes autó volt, és az eredménye az csodálatos. Szerintem nagyon kis szép. Tényleg ebben egy sokkal gyorsabb váltó, csak szlalomban ugye nem kell váltogatni általában. Igen. Szerintem általában ilyen 3-asba csinálnak mindent. Nézzük meg, mit tudott a BMW, mert hát annak azért viszonylag vicces az eredménye. Na, hát itt azért a BMW-nél rögtön látszik, hogy Jánosunk elfelejtett elrajtolni, elfelejtett sebességet váltani, majd utána hát jól érezte magát a rendezvényen. Talán ennyire különálló telemetria csíkokat még nem láttunk a történetünkben, mióta ezt így elemezzük. Hát itt az elejét, ha megnézitek, itt van a váltás, és lassul, és lassul, és lassul. Tehát tényleg sikerült 21-el menned ott, ahol ő 82? Hát ez a nem sikerült berakni fokozatba című szindróma. És utána boldoggá váltál. Hát, ha nem is, de látszik, hogy nem arra törekedtem, hogy az ideális kanyarsebességeket találjam meg. Ugye pont ebből a két sebességdiagram el is tér egymástól, hiszen ha csúszol keresztbe, akkor más időpontba kezdesz kigyorsítani. Ugye el van csúszva az egész. Igen, azért küzdős volt ez a kör mindkettőtöknek, hiszen Csabi sem dicsérte halálra az autót, mert azt mondtátok mindkettő, hogy még nagyon hát építés is, alatt van. Ha megnézed csak a váltóra, megint csak itt kitérve, itt is azért a váltásidő egy versenyautóhoz képest azért ez sok. Sok, igen. Tehát mi a max sebesség Csabinak? Azt azért nézzük meg. 121,6. Na, egyébként az alapvetően erős volt a kocsi, szerintem inkább az volt, hogy 450 lóerő. Tehát meg, hogy rosszul lehetett szabályozni, szerintem inkább az volt a baj vele, hogy... Milyenek az oldal és az egyenes gyorsulási értékek? Hát elég furán néznek ki. Furán néznek ki, igen. Hát itt is 1.26, ahogy látom az egyik irányba, a másik irányba egyébként én. Tehát, hogy valamiben én legyek 1.53. Figyelj. Na jó, mert te hol leestél az útról? Az majd a második kör, várjál, az csak az eleje. Egyébként itt a Csabinak nézünk a váltás előtt egy gyorsítat. 0.27. Hát az nem annyira kívül jó, de hát tényleg azért így látszik, hogy teljesen más. Mondjuk itt tehát ennyire kacifántosan különbözően kinéző telemetriát régen láttam, úgyhogy kíváncsi is vagyok a második. Hát most a másodikban is lesz egy nagy szórás. Ott lesz egy nagyon, ott konkrétan ott kiestél a rendezvényről, tehát... Igen. Ezt azért a nézők is láthatják, hogy a zöld csík az egyszer csak eltűnik. Viszont a zöld nagyon bátran kezdi a második kört. Igen, itt áthaladtam, úgy néz ki, hogy ott épp komolyan vettem a feladatot. És mennyivel? 110? Mindjárt visszamegyünk. A 117. Majdnem 120. Hát igen, 119. Az jó. Hát itt a egyenesben már ez megint csak a bohóckodás része volt. Csabi, mit ér el? Mert ott az a max sebességünk talán, hogyha visszább lépsz egy kicsit. A maxot, ja, bocsánat, csak közben néha elbénázom ezt a 125. Igen, akkor az még magasabb lett egy kicsivel.
És akkor ugyan ott beesik neked a fék, és... Hát ugye valószínűleg itt az első, mert ilyen furcsa volt az egész, hogy látod, hogy fékezek, aztán egy hirtelen megszűnt a fékhatás, elkezdtem pumpálgatni, hogy valami legyen, és még lassultam is, de onnantól kezdve rámentem arra... Kifele jövett a sikámból ugye a poros írre. Úgyhogy ráadásul még csúsztam is, és akkor utána az volt, hogy most el tudok farolni keresztbe, vagy nem. És akkor ráérintetted a vizes fűre, és mindegy is volt onnantól. Igen, és akkor egy idő utána nem. Hát itt már látszik, hogy az én sebességem nem nő. Tehát, hogy innen látszik, hogy én már nem a gázt nyomtam, hanem gépészkedtem, hogy valami legyen. És akkor ott utána, igen. Ott behullottál. Utána meg újra elindulok, de hát az már gyakorlatilag... Az már egy másik verseny. Minden esetre egyébként, hogyha foglalkoznak az autóval, meg eldöntik, hogy akkor ez driftautó legyen, vagy pályautó, akkor lehet ebből jó, csak hát melózni kell vele. Igen. Furcsa, hogy egyébként a fék hiba ellenére, tehát valami fékhatásom újra lett a pumpálástól, látod, mert újra itt visszajött. Igen. Tehát csak ez az, hogy lent fogott az rossz helyre kerültél a sikámból, szerintem az volt a fő baj. Igen, tehát hogy annyira nem volt sok a tempó, hiszen valamennyit el tudtam lassulni. Csak rossz helyen voltam már addigra. Gyakorlatilag a pumpálás annyira lefoglalt, hogy... Nem értél rá kormányozni. Hát nem is nem, de ugye nem tudtam, hogy most mire számítsunk. Meg bíztam benne, hogy így is át tudok menni. Igazából az volt a baj, hogy legfeljebb egy kicsit sok lesz kifele. Hát de nem kicsit lett sok. Hát, igen, ez a sebességgörbe ez nem annyira néz ki jól. Egyébként itt is a oldalgyorsulási értékek azért néha bevillanod 1-3, tehát az nem annyira rossz. Tök jó. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.